mindenkit. Most egy nagy lehetőségre szeretném felhívni a figyelmet, amit láttam. Nyitom is meg az oldalt. Ez egy foci meccs, és a BetBrain itt jelzi, ez egy szingapúri meccs, nem régen, tehát nem sokára fog kezdődni. Érdekességképpen szemre is már láthatjuk, hogy a 10 bet, ez 57,5-es szorzót ad, arra, hogy a félidőben és a végén is ez a csapat fog nyerni, nem mondják, nem szeretnénk kimondani most a nevét, nem tudom, hogy kell, míg a többi oda olyan 6 és 8-as szorzó között. Itt hihetetlennek tűnik, és hogyha itt megnézzük, konkrétan, keressük is ki, frissítsük az oldalt, közben nézzük is meg, tetszünk. Láthatjuk, hogy vége, tehát ugye ez a Baliszer Kalsza nyer, ez 57,5-es szorzót ad, végül is a végeredményre. Miközben az a furcsa, itt megtestem itt a BVN, hogy milyen szorzókat ad, Baliszer Kalsza, www.com, itt van Baliszer Kalsza, itt ő pedig 6 és felett. Tehát ez egy nagyon nagy lehetőség, és láthatjuk is egyébként, hogy itt akár egy arbitrást is ad, és ez okozza, tehát itt a payout a 103%, tehát ez 57 és fel, tehát ez irdatlanul nagy a szorzó, és érdemes erre rámenni. Nézzük meg egy párat, hogy például a BetInternet milyen szorzót ad erre. Foci. Csak úgy példaképpen, Szingapúr, halftime time. Itt látjuk, Baliszer Kalsza, itt ez 7-es szorzó. És hogyha megnézzük, tehát hogy csak a 9 perc, mi volt a Baliszer Kalszának csak 3,75. Tehát ez ami a 10 betnél előfordul, ez hihetetlen, tehát ez minél jó, már nem sok idő van a kezdetig, aki tudja, tehát próbáljon utána nézni, mert egy nagyon nagy lehetőséget jelent. Köszönöm a figyelmet, és sikeres fogadást kívánok mindenkinek, sziasztok!